folyamatosan kísérletezek, és próbálom az ismereteimet átadni, hogyha valaki valami nagyon aprólékos és valami nagyon különleges munkát szeretne készíteni, illetve átadni bárkinek, akkor hogy tudok a tapasztalataimmal segíteni abban, hogy ezt meg tudja tenni. A munkám során az a csodálatos, hogy mindig különböző témákban kapok kérdéseket, hogy segítsek egy-egy dologból, valami apróságból, valami nagyon-nagyon különlegességet kialakítani. És ilyenkor tud bejönni ez a gép, hiszen a fantázia szab csak határt a lehetőségeinek, és igazából nem egy túl nagy berendezésről beszélünk, hanem a lehetőségekhez képest igazán akár egészen kicsike gépről, de óriási lehetőségek rejlenek benne, és nagyon-nagyon különleges hatásokat, és nagyon-nagyon különleges dolgokat lehet vele létrehozni, ha megfelelő gépet vagyunk képesek kiválasztani a munkánkhoz. Ez a gép tökéletesen képes arra, hogy apró, finom dolgokat hozzon létre, és a kezünk munkájából valami olyan különlegességet varázsoljon, amit más nem biztos, hogy képes így előállítani, hiszen egy merített papírra igazán nagyon különleges hatások érhetőek el egy ilyen lézergép segítségével. Lehet, hogy egyszerre egy óriási befektetésről van szó, hogyha a lézergép árát nézzük, de hogyha azt vizsgáljuk, hogy utána milyen hatékonyan és milyen költségekkel vagyunk képesek akár sorozatban gyártani vele dolgokat, és milyen hamar elkészülnek ezek, akkor pillanatok alatt megtérül magának a gépnek az ára. Képzeljük el azt, hogy van egy munkánk, amin hetekig dolgoztunk, és szeretnénk valami nagyon-nagyon apróságot a lézergravírozóval belevinni, és pont azért rontja el a gép, mert képtelen arra, hogy oda, abba a 3-4 mm-be pozícionálja bele azt a picike kis beleégetni vagy kivágni valót, amire nekünk szükségünk van, és több hetes munkánkat tehet vele tönkre. Tehát ezért nem mindegy, hogyha választunk, akkor melyik gép mellett döntünk például. Mert ugye nem mindegy, hogy ágyszeruzával rajzolunk valamit, vagy pedig dupla nullás ecsettel festünk meg valami aprólékos munkát, mind a kettővel meg lehet csinálni, csak nézzük meg a különbséget. Ami egy másik nagyon fontos része a gépnek, az a grafikai kidolgozása, mielőtt elkezdünk vele dolgozni. Ebben is nagyon szívesen segítséget nyújtunk annak, aki a gép vásárlásánál megkérdezi a véleményünket, mert nagyon nem mindegy, hogy ezeket a képeket hogy állítjuk be, milyen módon dolgozzuk fel Corellel, Photoshoppal, tehát ebben is már elég nagy tapasztalatunk van, és segítünk ebben nagyon szívesen bárkinek. Most már tényleg sok-sok éves tapasztalat az, hogy a grafikát, amit a géppel elkészítünk, teljesen máshogy kell feldolgozni, mint egy olyan átlagos grafikát, amit nyomtatóra küldünk ki, úgyhogy ebben is ennek az elkészítésében, illetve ennek a betanításában is nagyon-nagyon szívesen segítünk. A kisfilmünkben bemutatjuk, hogy létrehoztunk egy olyan látványműhelyt, egy látványpapírmerítő műhelyt, ahol be tudjuk mutatni a 2000 éves ősi papírmerítési technológiát. Mi magunk is készítünk papírokat a műhelyünkben. Nagyon sok természetes anyagnak az ötvözésével szeretnénk egy olyan különleges terméket előállítani, ami nem csak kívül, hanem belül is különleges. Mitől lesz kívülbelül különleges? Merített papír van, különböző könyvkötészeti anyagok vannak, de mi van akkor, hogyha merített papírra van egy csodálatos gravírozás, ami eleve már egy több száz éves hatást fejt ki, és mi van akkor, hogyha ezt úgy kötöm bele fába, hogy régen az asztalosok csinálták az intarziát, ami ugye egy csodálatos technológia volt, késsel kivésegették a fát, megcsinálták a mintát, utána egy másik fát beledolgoztak, összecsiszolták, és létrejött az intarziás asztal, de hetekig készült. Most a lézer technológia segítségével ugyanígy a borítón az intarziát kibírjuk vágni lézerrel, mind a pozitív, mind a negatív felét, és beleragasztva, összecsiszolva órák alatt tudjuk kivitelezni azt, amit tulajdonképpen az asztalosok egy intarzia készítésnél hetekig vagy akár hónapokig készítettek. Úgy gondolom, hogy ha valaki egy művész ember, és igazából még jobban szeretne kitűnni a munkájával, és kap hozzá egy ilyen csodálatos gépet, akkor nem hiszem, hogy nagyon nagy problémát jelentene, hogy van valami, amit készítek, van egy ilyen csodálatos gép, és a kettőből, hogy ötvözzek valami olyat, ami majd a később az én nevemhez kötődik, hogy alkottam, létrehoztam valamit, ami az enyém, ráismerhetően az enyém, és senki más olyat nem készít.
nekünk is vannak saját termékeink, mert mi fejlesztettük ki a bőr és a fa technológiát úgy, hogy könyveket kötünk belőle, szabadalmaztattuk őket, jogforma és dizájnvédelem van ezeken a könyveken, hiszen rajtunk kívül ilyen formában, bőrspirállal, bőrrel és fával senki az égvilágon nem készít ilyen könyvet. Viszont belevéve a lézer technológiát, már is akár egy monogramot, egy évszámot, bármilyen mintát, hogyha beleteszünk, akár egyedi kérésre is, már is egy olyan különleges terméket vagyunk képesek létrehozni, ami csak valakié, és csak úgy tud valakinek ajándékozni, hogy aki ajándékba kapta, tudja jól, hogy ki az, akitől kapta, és ez olyan, mint a jó ajándék, hogy csak annak szólhat, aki kapja, és csak attól, aki adja. És képesek vagyunk egy ilyen képpel ezt kivitelezni pillanatok alatt. Napjainkban egyre többen rácsodálkoznak, hogyha valamilyen különleges kézi munkát látnak. Velem is megtörtént egy párizsi kiállítás, amikor vittük ki ezeket a kódexeket, hogy én nem beszéltem akkor a nyelvet, viszont mikor kimentem és meglátták, hogy mit mutatunk, kint belenéztek, körbeálltak az emberek, én csak azt láttam, hogy így mutogatnak, és azt mondták, hogy úristen, hát ez annyira gyönyörű, hogy ezt úgy kéne óvni, mint a Louvre-ban a Mona Lisát. És ezek fiatal emberek voltak, mert egyszerűen egyre kevesebbet lehet látni, tökéletesen kézzel megalkotott munkát, mert egyre kevesebben vagyunk, akik ezeket képesek előállítani, és akik egyáltalán ismerik ennek a technológiáját. A lézer technológia az elmúlt években óriásit fejlődött, és egy kis csoda maga ez a gép, hiszen hogyha egy picike manufaktúra van, akik igazán kis helyen dolgoznak, ők is képesek betenni, és igazán ott a helyszínen magát a csodát megalkotni vele, mert egyáltalán nem foglal el nagy helyet. Tehát akár egy szobába be tudjuk tenni, abszolút zajtalanul működik, szaktalanul képes működni, tehát már olyan elszívó berendezések vannak hozzá, akár összeépítve magával a lézergéppel, hogy teljesen szükségtelen az, hogy akár azt képzeljük, hogy ennek egy komoly helyiséget kell bérelni ahhoz, hogy ezzel dolgozni tudjunk, mert akár egy lakásban, egy kisebb szobába betehető. Magyarországon nagyon-nagyon jó és nívós szakemberek működnek és dolgoznak, és az ő munkájuk egyre keresettebbek külföldön. Segítünk is nekik abban, hogy ezekkel a munkákkal akár kijuthassanak a külföldi kiállítások, lehetőségeket kapjanak külföldi kiállításokon. És ez a gép azért tökéletes a munkájukhoz, mert nagyon hatékonyan tudnak nem túl magas költségekkel, sőt egész alacsony költségekkel olyan terméket előállítani, ami biztosan keresett lesz a külföldi piacon. A gépnek a működtetési költségei egyáltalán nem magasak, néha van egy-egy szűrőbetét, amit cserélni kell ebben, de természetesen az is függ, hogy mivel dolgozunk, mert aki fával dolgozik, annál esetleg többször kell a szűrőbetétet cserélni a gépben, de igazán ezek is pár ezer forintos költségek egy hónapban, tehát itt most maximum 4-5 ezer forintra gondolok, tehát biztos, hogy nincsen, és ez már nem az olcsó kategória volt, hanem akkor azt mondom, hogy nagyon sokat kellett a szűrőt cserélni. Ezen kívül hát nyilván itt üzemórája van magának a lézergépnek, de a lézerágyú cső, amennyiben kifogy, na az egy komolyabb összeg. Nekünk gyakorlatilag 6-8 évig használtuk a gépet lézerágyú csere nélkül, tehát igazából mondhatom azt, hogy nem úgy van, mint egy nyomtatóban, hogy folyamatosan patront kell cserélni benne, vagy folyamatosan fejet kell cserélni benne, hanem a gépet betesszük, beállítjuk a helyére, és onnantól kezdve egyáltalán semmifajta problémánk nincs vele, áramfogyasztása nem több, mint egy mosógépnek. Abból is az A-kategóriásnak. A fémen kívül a gép mindenbe képes dolgozni, minden természetes anyagba, bőrbe, fába, üvegbe képes gyönyörűen gravírozni, ezen kívül kőbe, márványba, képes gumiba, fémbe nem. Tehát fémbe egy speciális paszta van, amit rá tudunk égetni a fémnek a felületére. Én azt mondom, hogy igazából a fémmel nem tud közelebbi kapcsolatba kerülni, hogyha aprólékos munkára gondolunk, de minden másra igen. Én évekkel ezelőtt a fejembe vettem azt, hogy külföldön egy olyan látványműhelyt fogok létrehozni, ahol az összes ősi szakmát összefogom, és meg fogom keresni azoknak a magyarországi művészembereknek a társaságát, akik ki fognak jönni, és ezeket a művészeti ágakat kint természetesen pénzért bemutatják. Innen indult el annak az ötlete, hogy akkor a kapcsolatot úgy kezdjük el felvenni, hogy egyfajta közös munka valahol elkezdődik. Itt került
képbe a hatékonyság miatt a lézergépek forgalmazásának a lehetősége, és igazából én ebben a segítséget ott szeretném megadni, hogyha valaki tűzománccal foglalkozik, akkor hogy tudja kihasználni esetlegesen a lézergép előnyeit.